Üdvözöllek! Ez itt a Fény hangja tarókirakás, ahol a fény hangot ad segítő útmutatásainak a tarókártyákon keresztül. Én Berni vagyok. Ma egy olyan kirakással szeretnék jönni, ahol néhány lap segítségével belenézek a múltadba, és egy másik pakliból, szintén néhány lap segítségével belenézek a jövődbe. Kérlek, mivel ez egy kollektív hivetés, csak azt vidd magaddal, amit úgy érzed, hogy az életedben aktuális, az életeddel rezonál, illetve azokat a segítő útmutatásokat, amelyek támogatnak téged. Köszönöm. Tehát nézzük, mit mutat a taró, mit mond a fény a múltadról. Kérek szépen, köszönöm, mondjuk 3 lapot, ami a múltaddal kapcsolatban információkat ad. Ez fejjel lefelé esett, és így is fogom olvasni. És akkor még egy lapot kérek szépen. És megfordult. Köszönöm szépen. Nos, itt a 3 lap a múltadról. Azt hiszem, hogy nagyon-nagyon nagy dolgokon vagy most túl. 3 nagy arkánumot kaptam, döbbenetes. Ez egy nagyon fontos időszak az életedben, természetesen mindegyik időszak a maga nemében nagyon fontos, de azt látom, hogy most igazán olyan történet van mögötted, amelyek az életed minőségén sokat változtattak, hiszen nagyon szép és különleges lapokat kaptam. Itt látjátok a holdlapját, a szeretők lapját, azt mondtam, ez fordítva esett ki, és úgy is olvasom, illetve a halál nagy arkánuma. Mit mutat tehát a múltad? Azt látom, hogy a múltban nagyon sokszor féltél, aggódtál. Talán egészen régről jön az a történet, amely ezeket a félelmeket és aggodalmakat generálta. Biztos, hogy most is ott vannak a lenyomatai ennek a régi félelemnek, legyen ez bármivel kapcsolatos, lehet ez párkapcsolati téma, lehet, hogy a munkádhoz, talán az önmagad kifejezéséhez állsz hozzá ilyen módon, hogy rég múltból hozott történetek, nem jól sikerült történetek, amiknek az emlékeit hordozod magadban, múltból hozott emlékek ezek, és ez az egész sor a múltra vonatkozik, tehát aképpen működtél. Nem merted levenni a maszkodat. Azt látom itt intuitíve a lapon, hogy az éjleple alatt, mint egy tündérmese olyan ez a lap, az éjleple alatt, amikor csak egyedül voltál, akkor talán valamilyen módon szembe tudtál nézni azzal, hogy mit mutatok magamról, de az igazából nem én vagyok. Hogyan működök, hogyan viselkedek, de nem én vagyok. De tele voltál félelmekkel, hogy ezt a maszkot, amit védelemként viseltél, letedd. Ez volt a múltban. Valami előidézte benned ezeket a félelmeket.
Valami, aminek az eredményeképpen te nem is tudtál elköteleződni. Talán önmagad a felé nem. Gondolok itt olyasmire, hogy nem vállaltad föl magadat. Nem vállaltad föl a kapcsolatodat. Lehetséges, hogy volt egy olyan párkapcsolatod, amit nem mertél megmutatni a világnak, mert féltél, hogy megítélnek. Lehet, hogy önmagadat nem merted felvállalni. Például valami kreatív tevékenység, amit nem mertél megmutatni a világnak. Lehet ilyen a háttérben, elnézést kérek, mert a torkom egy kicsit fáj, a kutyák ugatnak, úgyhogy minden a legnagyobb rendben van. Tehát a múltadban van ez is, amikor nem tudtál elköteleződni, és nem tudtál választani, nem tudtál az újnak nekiindulni, és sok minden változott meg. Ha időben nézem a 3 kártyát, akkor itt a halállapjával már egészen közel vagyunk a jelenhez, illetve egyben ugye a jövőhöz is, bocsánat a hangomért. De nagyon különleges harmadiknak ez a lap, mert valami mégiscsak elmúlt, és valami mégiscsak átváltozott itt a múltban, te változtál. Mit látok? A hold, a szeretők fordítva, és a halál. A múltad tele van félelmekkel, és talán rejtőzködéssel, ezt érzem. Valamiben rejtőzködtél, mert nem merted felvállalni, nem merted megmutatni a világnak a párodat, a tudásodat, lehet bármi, ami számodra fontos. És talán az átváltozásodat sem mutattad még meg, pedig megtörtént. Valami elmúlt, és valami egészen új kezdődött számodra a múltban. Megkérdezem, mégiscsak kérek még egy lapot, és megkérdezem, mi a halál? Mi az, ami elmúlt az életedből? Köszönöm, meg is fordult, és ki is esett a lap. Jézus, egy újabb nagy arkánum. Az akasztott ember. Azt látom, hogy egyre közelebb kerültünk a múltban ahhoz a pillanathoz, amikor a változással te a megrekedtséget, amit az akasztott ember jelez, ezt a nehézségekkel teli megkötözöttséged hagytad hátra nem régiben. Lássuk a jövőt. Talán magyarázatot fogunk kapni. Lássuk a jövőt. Nézzük, mit mutat a jövőt. Ha egy olyan lapot kapunk, ami ez egy fejlődési folyamat, akkor fogjuk érteni, hogy a halál és az akasztott ember egymás mellett azt mondja nekem, hogy valamit lezártál, és ezzel egy megrekedtségben sikerült meglátnod egy egészen új minőségét a saját életednek. Jó van, nem esik ki a lap, ha nem teszi meg, akkor belenyúlok, és kiveszem. Én magam ezt a kettőt úgy látszik, és legyen ez a harmadik, mert kikívánkozott. Itt láthatjátok az újabb lapokat. Ó, igen. A kelyhek, bocsánat, az érmék 9-es, a kelyhek 2-es, és a botok 6-os. Nem tudom, ki ez a vetés, de szívből gratulálok. Elképesztő, amin keresztül mész.
Bejebb rakom, hogy lássátok a jelen. Vagyis nem a jelen, bocsánat, ugye a múltból jövünk, talán ez most a jelen, amelyet magyarázatként kértem, és a következő 3 lap pedig már a jövő. Elképesztő, hogy mi mész keresztül, és hogy milyen gyönyörű kilátások vannak a jövőben. Úgy értem, az érmék 9-es az egy nagyon szerencsés időszak számodra. Egyénileg a te számodra olyan dolgokat tudsz magad köré gyűjteni, olyan érzéseket, olyan embereket, olyan értékeket hozni az életedbe, akár pénz, akár amit teremtesz fizikailag magad körül, hogy amikor szétnézel az egész életedben, azt érzed, hogy én egy szerencsés ember vagyok, mégpedig azért, mert megadatott nekem az a lehetőség, hogy én megteremtsem azt, ami az én boldogságomat jelenti, az én kényelmemet, az én értékeimet, mind én teremtettem, és igazán büszke lehetek magamra. Tehát ez fog következni a jövőben. El fog következni az a pillanat, amikor ilyen elégedett leszel. Hát ez csodálatos. Lehetséges, hogy több dolog is, akár párkapcsolat, munkahely, akár egy ház projekt, egy költözés, belevágni egy utazásba, egy új életbe, bármi, de bármi legyen az, nagyon értékes lesz, bőséggel teli, és te nagyon-nagyon jól fogod érezni magad, amikor azt mondod, hogy ez mind az enyém. És képzeld el, hogy a jövőben, amikor ezt az elégedettség és boldogságérzést elérted, a következő lappal a kelyhek 2-essel az az igazi, csodálatos, lélektársi, boldog szerelem is megérkezik, amire mindenki vágyik. Azt szokták mondani, hogy ha én jól vagyok, és itt látjuk, hogy te már jól vagy, mert ezeken mind keresztül mentél egy csodálatos úton. És a kelyhek 2-essel eljön a boldogság, a szerelem, egy igazi olyan kapcsolódás, amely egy állandó áramlás által újra és újra megújulva, hosszú távon tehet boldogát téged, és azt a társat, aki csatlakozik hozzád. Jelentheti egyébként magát a spirituális fejlődést is, amikor önmagamat tudom már szeretni, és a fizikaiban, lelkileg, ezzel az elégedettséggel én igazán boldog tudok lenni, de én azt gondolom, hogy ezeken keresztül menve, és nézd, itt van a szeretők, a nem tudtam még felvállalni, nem tudtam még dönteni, nem tudtam elköteleződni, alatta van a kelyhek 2-es, mert a jövőben már tudok. És amikor ez is megvan, hát ennél szebbet nem is lehetne kívánni, akkor pedig jön a teljes elégedettség, amikor ezt megcsináltam, boldog vagyok, és annyira vagyok boldog, hogy ki tudok lépni, meg tudom mutatni a világnak, hogy nézzétek, ez vagyok én. És el tudom fogadni, hogy igen, ez a rengeteg csoda, ez mind az enyém, és aki azt mondja, hogy fantasztikus, amit véghez vittél, és csodálatos az amiken keresztül mentél, az mind jó szívvel tudod befogadni. Tehát azt tudod mondani, hogy igen, köszönöm szépen. Meg tudom élni azt, amikor megünnepelnek, amikor elismernek. Legyen az a párom, legyen az egy kis csapat, ha akár a munkahelyen, ahol letettél az asztalra valamit. Legyen az, amikor mégiscsak felvállalom ezt az új boldogságot, ezt az új kapcsolatot, és mindenki azt fogja mondani, hogy csodálatos. És
és te el tudod fogadni, hogy igen, én is így érzem, és akkor meg tudom ünnepelni saját magamat. Hagyom, hogy mások is megtegyék, mert kiegyensúlyozott vagyok és boldog. Nézzük meg tehát, a múltban még féltél, mert talán még a múltban lévő holdenergia még régebről volt jelen, és emiatt a félelem miatt még nem döntöttél bizonyos dolgokban. De aztán egy átváltozás indult meg benned, és azt kérdeztem, hogy ugye mivel kapcsolatos a látásmódoddal. Ez lehet egy, egy spirituális fejlődés. Lehet az, hogy valami újba fogtál, valami újat tanultál, elkezdtél a szemléleteden változtatni, és aztán meg is láttad, hogy miképp kell ezeket a nehéz energiákat, ezekre a csodálatosan szép új dolgokra cserélni az életedben. Most még itt tartasz, ez itt a közelmúlt, azt mondanám, hogy az akasztott ember még a jelen. Kérlek, nagyon figyelj mindenre. Fogadj be mindent, ami számodra hasznos, mindent, ami boldogít, mindent, ami akár csak a legcsekélyebb mértékben is hozzád szól, hozzád tartozik, azt mind engedd, fogad be, engedd, hogy átáramoljon rajtad az a sok pozitív energia, ami aztán gondolatokká lesz, a gondolatok érzésekké. Keresd meg, mi az a kis segítség, külső segítség, legyen az egy mantra, legyen az egy meditáció, egy új könyv, bármi, ami a segítségedre van. Járj edzeni, tanulj egy új nyelvet, bármi, ami segítségedre van, hogy a jövőben ez a gyönyörű sor, amit már te láttál, hogy el fog következni, ez valóban mind megtaláljon, megfog, hiszen itt van a kártyákban, csak még meg kell találni mindent, ami ebbe a csodálatos jövőbe vezet. Hát nagyon szépen köszönöm, ez egy igazán gyönyörű, kivételes sor, és még segítségképpen elhoztam az Akarok és Bízok Benne nevű csodálatos kártyámat, és itt megkeverem együttetek, és kérek egy olyan tanácsot, ami segíthet téged ma, holnap, minden nap abban, hogy itt, ahol változtatni kell, ahol te most vagy a változásban, segítségedre legyen. Jó, belenyúlok szintén, és ezt a lapot már láttuk. Azt mondja, akarom és bízom benne, hogy bármire képes vagyok, de nem kell mindennek arra, nem kell mindenre annak lennem. Igen, tudd, hogy itt az akasztott emberrel, az új dolgok meglátásával te bármire képes vagy, de a szabad akarattal döntesz. Dönthetsz bármi, ami téged megtalál, az csak a te döntésed, hogy elfogadod, igen vagy nem, élek vele, igen vagy nem. Kérek még egy lapot. Azt érzem, hogy még egy lap tudna hozzátenni még valamit, és most megint belenyúlok, és a legalsót próbáltam megfogni, még nagyon újak ezek a gyönyörű kártyáim. Akarom és bízom benne, csomagok nélkül is mindig velem van mindaz, amire szükségem van. Gyönyörű, köszönjük szépen! Tehát ahhoz, hogy ez a jövő egész hamarosan bekövetkezzen, ezzel a jelennel, azt éreztem, hogy a 3 múlt után ez a jelen, ami átvezet téged a jövőbe, ez a 2 üzenet segít most. Hogy bármire képes vagy, ezt kérlek minden reggel mondd el, de nem kell mindenre annak lennem. És a következőt is minden nap mondd el.
Csomagok nélkül is mindig velem van mindaz, amire szükségem van. Amire szükséged van, hogy az életed megváltozzon, és ilyen gyönyörű legyen, ilyen gyönyörű lesz. Az már most benned van. Köszönöm szépen a figyelmeteket, azt hiszem gyönyörű üzenetet kaptunk. Hogyha egyéni kártyavetésre szeretnél jelentkezni, akkor a fényhangja tarokukacfilmér.hu e-mail címen megtalálsz. Várlak sok-sok szeretettel. Legyen csodálatos, szép a napod. Szia!